Szevasztok! Nézzük csak, hogy mit hozott ma a posta. Ez már lehet, hogy egy-két személynek árulkodó lehet. GoPro 12. Csomagoljuk ki. A doboz a következő, ez így néz ki, egy ilyen sárgás színű kis papírban van. Az előző GoPro-hoz képest ez én úgy gondolom, hogy egy kicsit más. Itt a végét már megmondom őszintén letéptem, úgyhogy nézzük, hogy mi van ebben. GoPro 12 Black. Akkor nyissuk ki a dobozt, lássuk, mi van benne. Az alja természetesen az előzőekhez képest. Ennyi. Papírdobozolás nincs. Próbálom ezt is szépen leemelni róla. Pici kis íromány, mehet félre, egy következő kártya. Pici kis bevezető applikációba, szintén egy kis kártya. A megszokott kis használati utasítás. És amit ebbe a csomaggal, amit kaptok, töltőkábel, egy darab akkumulátor, a kicsit, ami elvileg erősebb, ilyen aksi még nem volt a GoPro-kba, használatban meglátjuk, úgyhogy nem mertem többet röndölni. Ez jól működik, akkor majd még röndölök hozzá. Viszont azért röndöltem csak az alapcsomagot, mert nekem töltő, még hasonló ugye a 10-eshöz volt, és elvileg ez kompatibilis vele, meg fogom látni. Úgyhogy egy kis akkumulátor, egy pici kis tapacs, sisakra vagy bármire. Van hozzá egy ilyen tekerentyű, pici kis fölfogató, és akkor a dobozunk utolsó darabja, ez pedig a GoPro maga, és amennyivel másabb ez a kamera, hogy nem tiszta fekete, hanem van benne ilyen kis kék pontozás. Nem tudom, mennyire adja vissza a kamera, de húzzuk le. Na, ez egy jó érzés, gyerekek. Fasza. Aha, na ez már nem jön olyan könnyen le. Ez ragaszkodik. Tessék, most már lehet kapargatni a képernyőt, hát ha összekaristálom. Majd ezt letakarítom még róla. Úgyhogy a történet ennyi. SD kártya természetesen ezért a pénzért nincs benne, de maga a cucc az jól néz ki. Ami változást látok kívülről, hogy van neki a kis menet, hogy állványra föl tudod rakni, nem csak a kihajtható fülek. Srácok, GoPro 10-es ment, GoPro 12 jött. A GoPro 10-esről a 12-esre váltás nálam fő nyomós oka az volt, megnéztem egy csomó videót, elvileg Bluetooth kapcsolatra képes a kamera, és a Bluetooth kapcsolattal én a sisak beszélővel, ha minden igaz, összebírom párosítani. Innentől fogva csak így csupaszon nem kell média mód, nem kell semmi, akár esőbe bármi fölbírom rakni a sisakra, és a Bluetooth kapcsolaton keresztül elvileg kommunikál a Sena beszélővel, és a Sena beszélőben, amit mondok, azt a hangot fogja fölvenni a kamera, úgyhogy ezt majd menetben ez ki fog derülni, ezt még az idén biztos, hogy próbálni fogom, még lesz egy kis motorozás, úgyhogy innentől fogva ezt a videóban látni fogjátok, és én mondani fogom, hogy ez úgy és azon módon lett fölvéve. Úgyhogy a fő ok, amiért cseréltem, ez az egy kis funkció, ami nekem nagyon megtetszett. Nem titok, GoPro oldalról röndöltem, sokkal, de sokkal olcsóbb, úgyhogy ha előfizetők vagytok a GoPro oldalon, ez most jelen pillanatban 135 000 forint volt. A magyar árakhoz képest, amikor 180-190 az árukeresőn, el lehet gondolkozni, hogy honnan kell röndölni a kamerát. Innentől fogva én úgy gondolom, hogy ez így ebbe a formában a csere nekem mögérte, eladtam a GoPro 10-es körülbelül 15 perc alatt, ezért döntöttem úgy, hogy cserélök. És a másik ok, hogy nektek esetleg jobb tartalmat és szebb tartalmat tudjak a kamerával előállítani, még jobb minőségbe, még jobb hangminőségbe nektek tartalmat készíteni, a fő cél. A következő tartalom az már ebben fog készülni, a sorozat, ami még függőben van, a Balkán túránk, az még a 10-essel, viszont akkor majd mondani fogom nektek a videó közben, hogy a hangminőségre is esetleg, ha oda tudtok figyelni, hogy az, hogy csatlakozik, milyen kapcsolattal, nehéz volt összekapcsolni esetleg a sisakkal, erről be fogok nektek számolni. Ha tetszett a videó, ez a kis kicsomagolós történet, akkor kérlek iratkozz fel a csatornámra, akár lájkolhatod is, a következő részben találkozunk. Szevasztok!